Tehát a polgármesterek fizetését is, bárhogyan is megy most a jajveszékelés, és küldözgetnek budapesti ellenzéki vagy régi ellenzéki polgármesterek SMS-eket, hogy jó, mi fog történni. Hát kérem szépen, 2025-ben Orbán Viktorék a legtöbb helyen 1,5-szeresére, 2,5-szeresére, de van, ahol 4,5-szeresére emelték a polgármestereknek, meg a helyi képviselőknek a fizetését. Van olyan polgármester, hogy 4 millió forintot keres, de egy 500 fő alatti településnek is, ahol régen a legtöbb polgármester társadalmi megbízatásban végezte a munkáját, több mint 1 millió forintot keres. Ez így nem megy. Tehát egyrészt szétrevolták az országot, és nagyon rossz költségvetési helyzetben vagyunk, hazudtak ugye a költségvetési hiányról, kihagytak tételeket 100 milliárdos értékben, ami nem csak politikai bűn, hanem bűncselekmény is valószínűleg, és mellette ugye egyrészt zsarolták a polgármestereket, nyomasztották őket különböző pályázatokkal, mindenféle módon, meg is akarták vásárolni őket, és ezért aztán mondom, van, ahol 2,5-szeresére, van, ahol 3-szorosára, van, ahol 4,5-szeresére emelték a fizetést. Ez így nem megy. Tehát én azt gondolom, hogy ez nagyon fontos, hogy tisztálásunk, és ez megint nem csak egy minta, vagy egy ilyen látszatintézkedés, ezekkel rengeteg pénzt meg lehet spórolni. És akkor most jön a hazudozás, mert akkor Fidesz azt csinálja, és kiírják, hogy akkor a közszférában dolgozók fizetését fogjuk csökkenteni. Hát nem a minisztériumi osztályvezető, referens, főosztályvezető, vagy adott esetben szakmai közigazgatási munkát végző helyettes államtitkár fizetése fog csökkenni. Hanem például a Fidesz frakció nem fog tudni milliárdokat lenyúlni az adófizetők pénzén az országgyűlésben, és a Fideszhez köthető egyébként bűnöző vagy félbűnöző polgármesterek sem fognak tudni hazavinni 3-4 millió forintot, amellett a pénz mellett, amit elloptak eddig.